Félkör. És akkor lássuk az indulókat így menet közben. 5000 méter. ...222-essel a junior világbajnokságon kiváló eredményeket ért el az afrikaiak mögött. Szögi István, Dániel, Vedac. 42-essel az 1500 méter második helyezettje, Gregor László, Budakes Békés Csaba, JC. 216-os Kovács Tamás, Vedac, 159-essel háromszoros utánpótlás Európa bajnok versenyzőnk, Bene Barnabás, PVSK. 29-es Sós Dániel, Budapesti Honvéd Ese. 5-össel egy hazai versenyző, Farkas Dáriusz, Arak. 169-es Horváth György, Szóese. 9-es Csere Gáspár, Beac. 224-essel tegnap bronzérmes volt 3000 akadályon, Tóth Áron, Vedac. 231-es Jenkei Péter, Vasas SC. 58-as Juhász Balázs, DSC Esi. 204-es Molnár Ákos, Vasas SC. 171-essel Kovács Attila, Szóese. 136-ossal Csontos Imre, KSI Ese. 110-es Dénes Ervin, Ikarus BSE. 490-es Egri Balázs, Salgó-Tarjáni AC. 210-es Fonyó Sándor, Vedac. 214-es Kis Áron, Vedac. 137-es Kisházi László, KSI Ese. 230-as Kunc Gábor, Mac. 142-es Makár László, Mac. 205-ös Molnár Donát, Vasas SC. 22 induló, 5000 méter. 600 métert tettek meg a fiúk. Figyelem, szeretnénk ismét nyomatékosan megkérni a férfi rúdugrás, a 200 méteres női és férfi síkfutás, valamint a 800 méteres férfi és női síkfutás első 3 helyezettjeit, valamint a bajnokok edzőit, hogy jöjjenek eredményhirdetésre. Köszönjük! ...5000 méteren a ranglista vezetője Szögi István. Az idő, amit elért az idén, 14 perc 11,35. Ezt Eugene-ban a junior világbajnokságon futotta. Szögi Istvánt a mezőnyben 222-es rajtszámmal láthatjuk, 3-2-es van a mellkasán. És akkor diszkoszvetés, befejező, 6. sorozat, jön a legvége, 152-es rajtszámmal a dobókörben, Szikszai Róbert Nyirsuli, a junior Európa bajnok, jelenleg 3. utolsó lehetőség. Gyerünk, Robi! Dobókörbe lép a bajnoki cím védője, Seres András, Maximus KSE. Ez egy szentesi egyesület. Gyerünk, András! Ez a dobás érvénytelen, Seres András lett az ezüstérmes, Andrásnak jár a taps. És akkor most már bajnokként lép a körbe olimpiai ezüstérmesünk, Kővágó Zoltán, 6. sorozat. Gyerünk, Zoli!
Következzék a férfi rúdugrás eredmény hirdetése. A díjakat és az érmeket átadja Pintér Béla, az ARAK tiszteletbeli elnökségi tagja. Harmadik helyen végzett Skumál Péter, az ARAK versenyzője, eredménye 4 méter 80 centiméter. A bajnoki ezüstérmes az idén Kéri Tamás, az Ikarus BSE versenyzője 5 méterrel. A bajnoki aranyérmet pedig Szabó Dezső nyerte, a győri AC versenyzője 5 méter 10 centiméterrel. A bajnok edzője Szabó Dezső. Természetesen a bajnoknak jár a különdíj, a BOK felajánlásából egy üveg bor és az Adidas vásárlási utalvány. További eredmények. Negyedik Kis Attila, budapesti honvédese 4 méter 80 centiméter. Ötödik Horváth Márton, budapesti honvédese 4 méter 70 centiméter. Hatodik Kecskés Levente, Ikarus BSE 4 méter 70 centiméter. Hetedik Kis László, FTC 4 méter 40 centiméter, illetve Kis Levence FTC 4 méter 70 centiméterre. Hármas ugrás, 6. sorozat, minden el fog dőlni. Fejős Bence kezdte, aki jelenleg a 3. helyen áll, mindössze 2 centi az előnye László Dáviddal szemben. És ennyi is maradt, 15.03, ezzel továbbra is a 3. helyen áll. Most kezdődött a 6. sorozat. Következik Böröndi Hunor, a Karc versenyzője. Figyelem, továbbra is várjuk a 200 méteres női és férfi síkfutás, valamint a 800 méteres férfi és női síkfutás első 3 helyezettjét, valamint a bajnokok edzőit eredményhirdetésre. Kérjük szépen, hogy jöjjenek! Az 5000-es futóknak 5 kör lesz hátra, amikor ideérnek. Ugye az azt jelenti, hogy 2 kilométer van még a végéig. Lássuk az élmezőnyt. Volt egy akció, ami aztán meghiúsult. 216-ossal vezet Kovács Tamás Vedac. Mögötte Gregor László 42-essel. Ott van Bene Barna, ott van Szögi Pisti, ott van Farkas Dáriusz. Juhász Balázs is próbálkozik, és Dani Áron kezd egy kicsit leszakadni ettől a mezőnyről, vagy bocsánat, Tóth Áron kezd leszakadni erről a mezőnyről.
A 119. atlétikai magyar bajnokságon a 200 méteres férfi síkfutás döntőjének eredményhirdetése következik, amely egyben Goldoványi Béla emlékverseny. Az 1952-es Helsinkiben rendezett olimpián a villámikrek tagjaként bronzérmet szerzett 4x100 méteren. A sokszoros válogatott vágtázó, sok nagy nemzetközi verseny sikeres résztvevője, egyéni számokban 14-szer szerzett magyar bajnoki címet. A díjakat és az érmeket Hirt Károly, az ARAK elnöke adja át. Harmadik helyen végzett Móri Győző, a gödöllői EAC versenyzője 21,59 másodperces eredménnyel. Második Kása Tibor haladás VS-e 21,44 másodperccel. A bajnoki címet pedig a haladás VS-e versenyzője Móricz Bálint nyerte. Eredménye 21,15 másodperc. A bajnok edzői Lengyák György és Kamarás Ákos. A bajnoknak pedig jár a különdíj, a BOK felajánlásából az üvegbor és az Adidas vásárlási utalvány. További eredmények: negyedik helyen végzett Pásztor Gergely, FTC 21,64 másodperc. Ötödik Bézsenyi Gergely, Budapesti Honvédese 21,73 másodperc. Hatodik Szabó Dániel, ARAK 21,96 másodperc. Hetedik Lukács Máté, Favorit AC 22,13 másodperc. Nyolcadik Kovács Miklós, Budakes Békés Csabai AC 22,37 másodperccel. Gratulálunk a győzteseknek! Közben izgalmasan alakult a férfi hármasugrás, hazai szempontból mindenképpen. László Dávid az utolsó sorozatban 15 méter 28 centis ugrással feljött a dobogóra, a versenynek még nincs vége, következik Ungvári Péter. Jelenleg az 5. helyen áll 14 méter 98-al. Kíváncsian várjuk Ungvári Péter eredményét, és közben az 5000 méter is közeledik a hajrához. 2 kör lesz hátra, sőt az élmezőnynek már csak, ha minden igaz, 1 köre lesz. Most cserélik a táblát, hiszen van, akinek még 2 köre van, van, akinek csak 1. A hajránál talán a lekörözött versenyzők útban lehetnek, és akkor lássuk, hogy kik vannak elől. Látom Bene Barnát, Gregor Lacit, Farkas Dáriuszt, ott van még Kovács Tamás. Sós Dániel, a budapesti Honvédese versenyzője is ott van még, és Bene Barna indított egy nagyon nagy hajrát. Mögötte Gregor Laci, Bene Barna már megpróbálta 1500-on is. Most már úgy néz ki, hogy ez sikerülni fog, és lehet, hogy egy hazai bronzérem ismét. Egy hazai bronzérem, hiszen Farkas Dáriusz is elindult. És Gregor Laci úgy gondolja, hogy esetleg még megpróbálja megfogni Bene Barnát. 50 méter, na Lacinak sikerül-e? És Dáriusznak lesz-e bronzérem? Nem, mert Sós Dani újra rákapcsol, gyere még egy kicsit Dáriusz. Bene Barna a bajnok, Gregor Laci és Sós Dani. Dáriusz megpróbálta, most nem sikerült, szép volt, gratulálunk mindenkinek. Bene Barnabás az országos bajnok.
És egyszerre zajlanak az események, hiszen a 3-as ugrás is most ér a végéhez. Galambos Tibor utolsó ugrásának eredménye 15 méter 86 centiméter. Kiváló eredmény. Szép volt, Tibi. Ezzel azt hiszem, hogy az aranyérem biztossá vált. Kérdés, hogy Pál Robin ugrik-e még? Hiszen neki még van egy lehetősége. Pál Robin jelezte, hogy nem ugrik. Ezzel a férfi 3-as ugrás versenye, a Farkas Mátyás emlékverseny befejeződött. Országos bajnok Galambos Tibor az FTC-ből, a Fradinak ez a 3. bajnoki címe.